Sziasztok, kedves motorrevűsök! Nézzétek, milyen érdekes járgányt hoztunk most nektek. A részletes testjét egyébként a Motorrevű 2025/5-ös számában olvashatjátok majd el. Egyébként ez a Morbidelli N300, egy 298 köbcentis egyhengeres blokkal szerelt kis méregzsák. Majdnem 30 lóerő, hát megy is, mint a golyó egyébként. Sőt, ráadásul most nem akarok hirtelen ennyire előreugrani, de kifejezetten azt szereti, hogyha hajtva van. Na mindegy, de beszéljünk először arról, hogy is néz ez ki. Elérhető még ezen kívül ilyen hasonló zöld színű tankkal és hátsó farokidommal, van még teljesen fekete változott fekete vázzal, valamint van még egy piros tank és fekete váz. Szerintem talán ez a legfeltűnőbb, ez a fehér tank, piros váz, fekete kiegészítők, vagyis hát igazából a két spoiler alul is és az oldalán is az egy ilyen karbon utánzat műanyag, amiért egy kicsikét kár szerintem, mert nem feltétlenül illik hozzá, vagy fölösleges ronyrázás, vagy nem tudom, minek nevezzem ezt. Anélkül is eléggé jól néznek ki, úgyis mindenki tudja, hogy műanyag és nem valódi karbon, szóval ezek azok a dolgok, amiket így nehezen ért meg az ember, hogy erre most miért van szükség, de nem baj, van rajta, talán ebből a szempontból a fekete tankos változat a piros vázzal egyébként néz ki a legjobban, mert azon nem üt el ennyire, de alapvetően nagyon harmonizál, amint látjátok, ezek a mondjuk óaranynak, ezeket az első és hátsó felnét és az oldaldeklit, valamint az első villával. Szóval igazából egy nagyon egységes összképet alkot, bár sok minden történik, ezen a változaton van fehér, piros, óarany, mindenféle szín, de azért szerintem viszonylag könnyen felismerhető, elég feltűnő is, különben nézik az emberek az utcán. Nekem az első lámpájáról egy kicsit van egy ilyen kicsi Suzuki-s és Yamaha-s beütése és egy régebbi MT jut róla az eszembe, illetve a mostani Suzuki például, ami nálunk is volt 800D, aminek szintén ez a nagy szeme van itt elől. A kuplungja az nem a legjobb, hogy őszinte legyek, azt hiszem, hogy talán a legnagyobb kritikai pont az a kuplung és a motornak a nyers járása, de nem vagyok benne biztos, hogy nem szándékosan csinálták ezt, hogy ugorjon a motor, és tényleg olyan legyen, mint hogyha ez egy nagyon vadállat lenne. Nagyjából 4000-es fordulat fölött kezd el igazán kisimulni a járása, tehát ennek az az eredménye, hogy gyakorlatilag az ember 0-24 tépi neki a gázt, mint egy őrült. Úgyhogy elsősorban szerintem ez egy ilyen huligán motor lesz fiataloknak, illetve azoknak elsősorban, akik szeretnek sportosan vezetni. Nézzük meg a kezelőszerveket, a bal oldalon található a világítás kapcsoló, illetve értelemszerűen irányjelző van, egy duda, lehet fénykürtölni, illetve innen működtethető a menü rendszere is, ami egyébként egy egészen könnyen átlátható menürendszer. A jelzője az 5-szörös TFT, nem tükröződik, nagyon könnyen olvasható, nagyon szép, éles és nagyon mutatós a grafika. A legfontosabb információk vannak rajta, mint a megtehető hatótáv, az összesen megtett kilométer, a pontos idő. És a menüből lehet kikapcsolni a kipörgésgátlót, valamint a menüből lehet továbbá a napi megtett kilométert is törölni, illetve nézni. A másik oldalon egyébként, az már ott egyel érdekesebb abból a szempontból, hogy innen lehet változtatni, hogy az első helyzetjelző lámpát akarjuk használni, vagy a tompítottat, és ha a tompítottat itt átállítottuk a tompítottra, akkor utána lehet itt ezen az oldalon felkapcsolni, tehát magyarul kétkezes, hogyha az ember távolsági fényszórót szeretne használni. Ami érdekesség, hogy a két nyúlfülre emlékeztető tükör, ami olyan, mint a két nyúlfül lenne. 1-2 centivel túllóg a kormányon, emiatt azért oda kell rá figyelni, hogyha az ember az autók között fűzi át, de abszolút pillanatok alatt le lehet vele darálni a forgalmat. Az üléspozícióját tekintve egy kicsi aktív üléspozíció van, de nem terhel a csukról, tehát éppen kényelmes, és egyébként mindössze 150 kg-os súlya azt eredményezi, hogy gyakorlatilag elképesztően könnyűen lehet terelgetni magát a motort. A fékei is pont elegendőek, nem lehet rá azt mondani, hogy különösebben harapnának, de kiszámítható féktávokat lehet vele venni, ami nagyon fontos. És egy nagyon érdekesség, amit még itt nem láttuk, hogy a hátsó utasnak a kapaszkodója a két ülés közé került egy ilyen nagyon furcsa biztonsági övszerű anyagból, ami egyrésztről azért jó, mert ezt a szép hátsó farokidomot nem rontották el még egy kapaszkodóval, másrésztről az a hátránya, hogy egyrészt ez teljesen használhatatlan, tehát szerintem senki nem tud, tehát a funkcióját alapvetően nem látja el. Ráadásul például, amit most is, ha esik az eső, akkor vizes lesz, elázik. Szóval összességében az a helyzet, hogy ez a motor nagy valószínűség szerint azoknak lesz majd jó választása, mint már mondtam is, akik nagyon szeretnek sportosan vezetni, de hogyha valaki egyébként
szereti a lassú csordogálást, akkor semmiképpen ne ilyet válaszol, mert 4000-es fordulat alatt eléggé rángatós, nem igazán szereti a lassú tempót. De ami a legnagyobb ütőkártyája ennek a motornak, az az ára, ami valamivel több mint 1,5 millió forint, és ez mégiscsak egy 300 köbcentis motorról beszélünk, közel 30 lóerővel, 130 körüli végsebességgel, szóval azért ezzel már el lehet indulni bárhová, gyakorlatilag nyilván nem több napos túrára, vagy hát életem minden lehetne arra is elindulni vele, de ezért az árért nagyjából a 125-ös kategóriából lehet szemezgetni, ez meg azért mégiscsak egy kategóriával nagyobb. Úgyhogy akinek ennyi pénze van motorra, és a használt piacon nézeget ebben a kis középkategóriában, akkor azt szerintem mindenképpen nézze meg ezt a méregzsákot, mert lehet, hogy tetszik neki, de még egyszer mondom, csak akkor, hogyha szeret sportosan vezetni, mert ez állandóan az állatkodásba viszi az embert. Na jól van, köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót, iratkozzatok fel a csatornára, és olvassátok el a Motorrevue 2025/5-ös számában megjelenő tesztünket is, amiben részletesebben kifejtjük a véleményünket a Morbidelli N300-ról. Sziasztok!